El kell tüntetnem. Meg kell semmisíteni. Mert megfeledkezhetem róla. Hozzászokom. Talán el is törik. Megszólalhat a telefon, vagy másként is elhívhatnak. Vigyázatlanul mozdulsz, felkelsz, felrugod. Lerepül a szőnyegről és darabokra hasad. Többé meg sem találnád a cserepeket. Sehol sem lehetnél biztonságban. Hetekig óvatosan kellene sétálnod. Nem merészkedhetnél ki mezitláb, állandóan félned kéne, meg a szilánkokra gondolnod. Szilánkokra. Könnyen felsérthetik a bőröm, a húsomba hatolva. A végén elvérzem. De hát mit számít most a saját lábad? A szilánk felhasítja másnak, vagy másoknak a lábát. Vagy a kutya. Megörül neki, és a szájába kapja. Megijeszti valami, vagy valaki. Ijegységében lenyeli. Ha itt hagyod, az maga a szándékosság. És a szándékos jó vagy rossz a legkomiszabb dolog a maga nemében.
Hadd maradjon ott egyelőre. Nem. Kihajítom. Minden alkalommal látni fogod. Télen is. Nyilván eltalálsz vele egy követ és összetörik. Nem érdemes folytatni, ezt a lehetőséget már el is vetettem. Nem tudom, örömet szerzel-e annak, aki rájuk lép. A fiókban útban van csak, és folyton ott motoszkál majd a fejedben, mint valami félbehagyott munka. Elviszem valahova, szörpös üvegnek. Csakhogy. A szörpkészítésnek is megvan a maga ideje. Itt kellene őrizned a fiókban, míg a szamóca pirosodni nem kezd, és csak aztán adhatnád oda valakinek. De hiszen most éjszaka van, mindenki alszik. Kopogtatnod kell az ablakon, várnod felébrednek-e, persze zaj, az ablak kinyílik. Jó estét, vagy talán inkább jó éjszakát. Szelíd mosolya válasz. Hát volna itt egy szörpös üvegem. Van hozzá kitűnő dugód is. Na, figyelj csak, hogy passzol a dugó az üvegbe. Fogja és rakja a fiókba, még el nem jön a szörpkészítés ideje. Ebből nem lesz semmi. Már csak azért sem, mert semmiféle biztosítékot sincs arra, hogy valóban tudnak szörpöt főzni. Mi történne, ha a hideg palacba öntenék a forró gyümölcslevet? És még ha el is tudják készíteni, ki biztosít arról, hogy nem felejti a télen valaki nyitva a pince ajtaját? A fagy meg belopakodik, és szétrepeszti az üveget. No nem, köszönöm. Bekapcsolom a villanytűzhely lapját. Beteszem a flaskót egy merőkanálba, és megolvasztom. Jó ember! De hisz ahhoz nagyon magas hőfok kell. Csak széttörne a palack. Rád meg az előbbinél is borzalmasabb munka várna. Hát így volnék. Megeszem ezt az üveget. Olyan üveget kellene gyártani, amit belőle meg lehet inni. A héja meg ehető. Hova tüntessem el? Valami olyan helyre, ahonnan semmiféle formában nem bukkanhat többi elő. Valami olyan helyre, ahonnan semmiféle formában nem bukkanhat többi elő.
megszabadulok tőle. Ha így bedugaszolva pottyantod a vízbe, fennmarad. Sodródni fog az árral, valahol meg közel kerül a parthoz és megakad a gazban. Fiúk kerülnek elő és kővel dobálják majd. Valamelyikük eltalálja. Persze, hogy eltalálja, azt hiszed talán, hogy félbehagyják. És már is ripityára törik. Arra fürdik valaki. Belelép a szilánkba. Ki tudja, lehet, hogy iszapos a part és piszok kerül a sebbe. Kész a vérmérgezés, hiszen ilyen kis bajjal még nem megyünk rögtön orvoshoz. Üszkösödik a láb, és úgy lehet később le is kell vágni. Elég. Majdnem belejtettem. A legszörnyűbb az, hogy sosem tudnám meg, hogyha megsérülne valaki. Sehova sem tudod eltüntetni ezt a kurva üveget, mert később majd fizetned kell a vétkeidért. Miért nem töltöttem meg az üveget vízzel? Vagy homokkal? Elsüllyedt volna. Mély itt a víz. Balesettől sem kellett volna félnem. Baleset? Hogy baleset? Hiszen ez szándékosság lehetett volna. Ki biztosít afelől, hogy az ár nem sodorja el a telüveget is? A fenékáramlatok erősek, mélyről fakadnak. És ha egészen a fenekére süllyedt volna, is mindig akadnak fiúk, akik köveket dobálnak a vízbe. Felnőtt emberek is megteszik, ha sok az idejük. Mert kiúszkál arra. No, mindig akad efféle sportoló. Persze nem muszáj lemerülni a fenékiszapig, ám akkor is. A tavaszi áradás és a jég egy tömegbe torlódik össze, és mindent magával sodor, ami csak elé kerül. Nem tudni. Egyszer csak oda kerülne a strandra. Hagyjuk csak ezt. Jobb helyet kell keresnem. Biztos helyet. Olyat, amely évtizedekre, sőt, minimum életed végéig elrejti, hogy a te életedben már ne okozhasson kárt. Jól van. Ásd el. Ásd el a földbe. Az egész nem nagy dolog. Mennyi is az alapterület? 25x25 egyenlő. 625. És ezt még meg kell szoroznod pi-vel. Kerekítve? Úgy 2000. Mindez megszorzandó a magassággal, amely a gödör felétől számítva mondjuk 50. Az annyi, mint 100 000. 3-mal osztom, az 33.333 vessző és végtelen hármasok sora. Ahogy az üvegből lesznek az üvegek.
Igen. Talán ez a megfelelő hely. Csakhogy. Mi van, ha egyszer házat építenek ide? Mert hát azt te is tudod, hogy a háznak előbb alapot kell ásni, mielőtt felhúzzák a falakat. Bármikor kinézheti magának valaki ezt a helyet. És akkor nem sokára rajzokkal jön vissza, és méricskélni kezd. No persze megtudhatnád, hogy lefoglaltál valaki házhelyül, de nem jelentene biztonságot az sem. Valakinek bármikor eszébe juthat házat építeni ide. Pont ide. A kilátás is szép innen. Más lehetőségek eszembe se jutottak. Mint például az útépítés. Vagy a sínfektetés. Arra sem gondoltál, hogy ha történetesen sohasem építenek ide semmit, akkor is kitermelhető ez a kitűnő kavics. Akkor aztán csodálkozhatnék, hová került az üvegem. Talán el is törik. Darabokra hasad. Sehol sem lehetnél biztonságban. Állandóan félned kéne, meg a szilánkokra gondolnod. És a szándékos jó vagy rossz a legkomiszabb dolog a maga nemében. Helyes. Elismerem. Palack vagy, ívelt és sima. Nincs ilyen vagy olyan oldalad.
Semmelyik oldalról sem lehet jobban megragadni. Igen, elismerem. Elismerem, hogy ilyen vagy. Ebben van a te erőd. Számodra nincs hely sehol. Gyenge vagy és törékeny. Hazamegyek! Haza!